és ugye az N módban kapja meg ezt a turbónyomást és a 275 lóerős teljesítményt. Hát akkor nem kérdez. Na, ez egy padló. És már annyival megyünk, hogy amennyivel nem is szabadna. Rettentően megindul amúgy, amikor megjön a turbónyomás. Akkor először kicsit nagyképűen padlógázaztam, és hirtelen utána kellett kézzel nyúlnom a kormánynak. És ezt, hogy valaki megcsinálja még a mai világban, hiába mondják sokan, hogy ez a durrogás hülye gyerekes, meg stb., de akinek ez nem csal mosolyt az arcára, az szerintem nem szereti az autókat. Hát szerintem én ezek után csak vigyorogni tudok ebbe az autóba. Nem is tudom pontosan megfogalmazni, hogy miért is olyan nagy szerelem nekem ez az autó, de talán egy személyes sztorival tudok kezdeni. Nagyjából ilyen 2-3 éve mentem a kis Hyundai kupémmal az M1-esen, mellém jött egy másik autó, dobott egy lájkot, én is visszalájkoltam, nyomott egy kövér gázt és ropogott párat, és akkor utána vettem észre a hátulján az N logót, és az autó nem más volt, mint egy Hyundai i30N, amit a mai videóban is be fogok mutatni. Én Balázs vagyok, ez itt a Rubber Ride, tartsatok velünk! Kezdésként kicsit beszéljünk egy Hyundai-nak a történelméről. Ugye viszonylag egy kis gyártó volt, ma már azért nem nevezhető kicsinek, de a sportautós részlege az nagyon sokáig nagyjából sehol se volt a többi konkurenshez képest. Az elődöket említve voltak a Hyundai-nak már próbálkozásai, de ezek inkább ilyen sportosan kinéző, de utcai alapokra épülő autók voltak. Említhetném itt a Hyundai Coupé szériát, például az RD1-et, RD2-t, ezek a 90-es évek végét tükrözik. Aztán jött a GK széria, ami személyesen nekem is volt, egy 2005-ös Hyundai Coupé. Nagyon szerettem, ez egy 2000 szívó benzines volt. Ez egészen 2008-ig tartott ez a széria. Aztán a Hyundai kicsit bekeményített, mondhatjuk így, mert jött a Genesis Coupé, ez 2008-tól 12-ig tartott. Itt már nem csak szívó motorokkal dolgozott a Hyundai, hanem bevetették a 2000 turbót, és jött a nagy ágyú is, a 3.8 V6, ami már 300 lóerő fölött volt. Szóval itt azért a Hyundai már kezdte megmutatni, hogy azért tud sportos autókat gyártani. Ezt már nevezhetjük szerintem sportautónak is. És akkor itt volt egy pár év szünet, és egészen 2017-ig kellett várni, ahol bejött az N szériája a Hyundai-nak. És hogy mit is lehet tudni az N szériáról? 3 dolgot mondok, amit szerintem sokan nem tudtatok. Namyang, ahol a Hyundai fejleszti ezeket az autókat, Nürburgring, ahol tesztelik, és Norbi. De milyen Norbi? Mi Alice Norbi? 2018 és 2019-ben i30N TCR autóval versenyzett, és azért elég szép eredményeket is ért el. Ugye a Hyundai folyamatos fejlesztésekben van az N szérián belül, hiszen megjelent az i30N, ez volt az első, utána jött az i20N, úgynevezett kis testvér. Van Kona-nünk SUV szinten, van elektromos autó szinten, Ioniq 5N, jön az Ioniq 6N. Hyundai-nak bejött ez a széria, és szeretik is az emberek. És abból is látszik még, hogy mennyire komolyan vették ennek az autónak, ennek az N divíziónak a fejlesztését, hogy még a BMW M-ből szerződtettek át komoly szakembereket, hogy segítsenek konkrétan az i30N-nek is a fejlesztésében, és azért ez meg is látszik, mert nagyon komoly futóművet kapott, ugye ez adaptív, a váltót is rengetegen dicsérik, hogy rövid úton jár, nagyon jó vele váltani, és meg is van amúgy erősítve, és a motorra sincs amúgy panasz, ezt a motort nagyon sokan használták már korábban Hyundai-okban, szívóként is, most kapott egy turbót, de a megbízhatósága megmaradt. Illetve az árat, azt még ki kell emelni, hiszen a konkurenciánál olcsóbb tud lenni, úgyhogy nem igazán kell kompromisszumot kötnünk semmibe. És hát úgy a legőszintébb egy autó bemutató, ha a tulaj is itt van, úgyhogy be is invitálnám kedves tulajunkat, Dávidot. Ciao. Szia, Köszönjük hello, szépen még egyszer, hogy igazán nincs elhoztad nekünk ezt a szépséget. Egy pár szót mondjál létszi róla, hogy hogyan került hozzá, mik voltak az előzmények, néztél-e más márkát, típust, meg hogy esetleg mi változott az autón, mik a tapasztalatok ezzel. Jó, hát ez egy hosszú sztori lesz. Nem baj. Nincs régóta nálam az autó.
április végén, május elején sikerült megvásárolnom. Előtte egy Kián volt, egy Kia Ceed GT, szerintem azzal már találkoztatok Így van, is. egyik Talin. És ez egy hirtelen eladás után kezdtem el nagyon keresgélni az autókat. És én japán autós vagyok, japán vonalról érkezem, ezt a szeretetet igazából így az öcsémnek köszönhetem, ő vitt bele ebbe a japán autós őrületbe. És ahogy elkezdtem nézegetni, 2-3 feltételt szabtam így magamnak, hogy mi legyen a következő autó. Nyilván egy picit teljesítménybe is előre akartam menni, évjáratban is előrébb akartam menni. Szívem szerint egy Honda Civic Type-t szerettem volna vásárolni. Sajnos így az anyagi keretek azt így nem engedték meg, vagy nem tették lehetővé. És utána ötlött be az NS vonal. Már gyerekkorom óta nézegettem, meg amióta bejött, mindig nagy szerelem volt, meg nagyon tetszett a forma, nagyon tetszett a teljesítmény, a hang, rengeteg videót néztem róla, és akkor így jött egy ilyen sugallat, egy ötlet, hogy akkor kezdjünk el ezek után keresgélni. Hát én nem vagyok ilyen nagy használt autó.hu-s, nem tudom, hogy ezt így lehet-e mondani, reklám nélkül. Szóval én mindig ilyen tematikus csoportokba próbálom keresni az autókat, és akkor beléptem a Hyundai csoportba, Facebookon beléptem az NS csoportba. Amúgy szerintem is ilyen helyről a legjobb, mert tényleg ott tulajokat ismered. Igen, valamiben megbízhatóbb talán az előélet, meg én azt gondolom, hogy aki tulajként belép egy ilyen tematikus csoportba, ott már van egy elköteleződés az autó iránt, vagy legalábbis egy igény, igen, egy vágy, hogy ő szereti is. Így, meg kíváncsi mások véleményére is. És ezt a csoportot kezdtem el nézegetni, onnan már nem volt kérdés számomra. Tudom, hogy az i30N mindenki szemébe inkább a hatchback vonal, ugye az egy kicsit kultikusabb forma, de nekem ez a fastback valamiért jobban tetszett, valamiért közelebb állt a szívemhez, és nekem így tényleg nagyon konkrét elképzelésem volt, hogy milyen színben, milyen formában, milyen teljesítménnyel keressem az autót. És hozzátartozik az igazsághoz, hogy nem nagyon volt a piacon opcióm, hogy a 200 ló fölötti teljesítmény évjáratban, japán vonal vagy keleti vonalról egyszerűen nem tudtam azt a halmazt összelegózni, hogy mi fér össze, és akkor a szűk keresztmetszetbe ő fért bele. És akkor utána mentem szépen a csoportokba, utána olvastam, utána kérdezősködtem, megnéztem, hogy milyen típushibák fordulhatnak esetlegesen elő. Elkezdtem keresgélni, és szót követett, megérkezett ő a házhoz. És akkor színben is mindenképp ilyen szürkét akartál, a babakék neked sőt be annyira? Nem igaz, nagyon-nagyon tetszik a babakék, viszont a fastback formához valahogy szerintem annyira nem illett. A fastback formához nekem ez a szürke. Amúgy igen, a fastbacknek ez a színe. Igen. Legtöbbet ilyen színben látom fastbacket. Gyárilag talán van fehér, fekete, piros, ugyanúgy elérhető belőle, de valamiért nekem ez a szürke volt, ami nagyon bejött, és elmondom mindenkinek, hogy iszonyatosan hálás szín. Én nagy autótakarító vagyok, folyamatosan takarítgattam minden autómat. Ennél megmondom őszintén, egy picit ezt visszávettem, mert nem igényli ebbe annyira. Így beleolvadnak a finom kis szennyeződések, talán jobban, mint egy igen, színesbe vagy egy feketébe meg főképpen. Így van. Érdemi módosítás így külsőleg nem nagyon történt az autón, mondhatni gyárinak. Minimális chrome delete-et hajtottunk végre. Az első lámpák kaptak egy kővédőfóliát, a motorháztető kapott egy kővédőfóliát, ugye a sok ingázás, autópályázás miatt. Lökös is megkapta. A lökösnél, majd megmutatom, vagy lehet, hogy látható, itt alul van elvágva élbe a fólia. Aha. Fontos is az ilyen japán-koreai autókat védeni, mert nagyon vékony a festék. Vékony a festék, vékony a lak, nagyon hamar karcolódik. Nekem is a Mazdánál ugye nem sok kilométer van be, 70 000, de azért már látszik pár kavics felverődés sajnos. Igen, mindenképp szerettem volna megóvni, mert amikor hozzám került az autó 59-60 000 kilométerrel, akkor nagyon szép állapotban volt az eleje, és kb. Ez az elsők között volt, hogy egy ilyen állagmegóvás jelleggel fóliáztassuk be az elejét kővédőfóliával, a lámpákat is, hogy ne legyen belőle probléma.
illetve hogyha már a fóliázásnál tartunk, ugye végig az autó kapott sötétítő fóliát is. Ja, az ablakok. Az ablakok, igen. Hát az nálam ilyen alap. Ilyen autókezdős szett, ezt van, szokták így van. mondani, ezeket mi is megcsináltuk rajta azonnal. És akkor ugye beszéltünk a Chrome Delete-ről, el lett tüntetve a krómos hűtőrács, fekete jeleket kapott elől-hátul, majd hogyha megyünk hátra, akkor Plusz azt is lóerő láthatjuk. darabja. Hát ez azt hiszem 7, mert ja. fújva lett a logó, Ja, ugye ez nem nem ilyen csak egy plastidit. matrica. Igen. Látom, a lámpáid nem párásodnak, mert olvastam, hogy sok ilyen i30-ennél típushiba ez a párásodás. Neked amúgy ezzel mi a tapasztalat? Igen, erről én is olvastam. Én lekopogom, egyetlen egyszer találkoztam ennél az autónál egy jobb belső lámpa párásodással, és azóta nem. Úgyhogy nem tudom, hogy mi történt, lehet, hogy kiszáradt, pedig kint áll az autó, kapja az esőt, sokat mosom, de nem tapasztalom a párásodást szerencsére. Szuper. Amúgy hozzátéve ezek ledes lámpák és kanyarkövetők is egybe. Így, ahogy mondod. Amúgy hogy látni vele a valós tesztbe? Fú, most nagyon őszinte leszek hozzád, ugye a japán autós vonalból kiindulva. A Hondáimmal soha nem láttam sötétbe, borzasztóak voltak a gyári lámpák. Nyilván azokon se segített a sötétítés, ugye? Igen. Viszont ez a ledes lámpa, ez nekem nagyon tetszik. Nagyon szép vetítési képe van, nagyon fényerős is, és hát először, amikor mentem vele sötétbe, akkor így felcsodálkoztam, hogy úristen, így is lehet közlekedni. Van ilyen is. Igen. Az Igen. tök szimpatikus, hogy akkor ezt a Hyundai azért meg tudta oldani, mert sok modern autónál ez nem annyira egyértelmű, hogy látsz vele. Szerencsére itt igen, őnála rendben lett minden. Hát, hogy megyünk tovább, ezek a gyári felnik, ugye? A gyári Igen, 19-es. Gyári 19-es felni. És ezt adták, ezt a 19-est a performance csomaghoz is úgy tudom, mert a nem performance az még csak 18-as volt, ha minden igaz. Igen, nagyon jól tudod. Én sajnos nem vagyok gyári felni párti, úgyhogy ez majd még a következő szezonnak a terve lesz, hogy keresünk rá valami jól mutató, könnyű felnit jó gumival. Specifikációt erre a gyárilag konkrétan nem tudok, de gondolom azért nem egy nagyon nehéz felni lehet, ha már N szériáról van szó, de tuti vannak gyártók. Szerintem meglepődném, mert inkább 12 kg fölött van a gyári felni. És azért utángyártott felnibe azért le lehet menni 10 kg alá. Bőven, még talán igen. minőség romlás nélkül is. Ugye a N jelzésű fékeket találjuk rajta. Igen. Hyundai itt is odafigyelt, hogy házon belül hagyta ennek a fejlesztését, talán költségmegtakarítás céljából is, de ha megnézzük az autó egészét, azért értettek hozzá, akik ezt csinálták, szóval jó fékeket kapott gyárilag is az autó. Szerencsére igen. Nem volt tapasztalatom gyári fékekkel, ezt be kell vallanom neked. A tárcsán látszik is, hogy nem gyári. Igen, ennél a típusnál itt kapott egy EBC tárcsát EBC betétekkel. Hozzátartozik az igazsághoz, hogy nekünk tervünk, hogy pályanapon azért kihasználjuk ezt az autót, és volt szerencsém már vele pár kört megtenni az Euroringen, a Kakucs-ringen, nem sokára megyünk a Pannonia ringre, úgyhogy gyorsabb pálya azért, igen, voltunk ott. Szóval a fék az nálam kardinális volt, hogy gyorsan lehet menni, de utána kell menni a lóerőknek. Azért jó, hogyha fontos. Meg lehet állni vele. Igen. Hát meg pályakörülmények között azért mindenképpen fontos, hogy legyen egy megbízható féked, ami 2 kör alatt nem melegszik el. Igen, szerencsére én ennél meg nem tapasztaltam fékelmelegedést. Elől-hátul megkapta, vagy hátul mi a helyzet ilyen téren? Hátul a betétet megkapta, viszont hátra nem raktunk martárcsát, ott csak egy sima tárcsa van. És akkor így a fékerő az rendben van Persze, abszolút. Szuper. Sőt, majd hogyha megyünk vele, talán meg is tudjuk tapasztalni, hogy a gyárihoz képest, vagy egy átlaggyári autóhoz képest azért ő hamarabb megáll. Kell is rá, úgy gondolom, mert a lóerő az megvan hozzá, hogy meg is tudjuk állítani. Hát igen, ugye ahogy említetted a felvezetőben is, gyárilag 275 lóerő. Így van. És el is érkeztünk az autó hátuljához, ahol nagyon szépen kijön ez a formabeli különbség ugye a fastback és a hatchback között. Nekem személy szerint ez sokkal jobban bejön, hogy ilyen kicsit hosszabb elnyújtott forma, szerintem áramvonalasabb is, meg tényleg egy összképre nekem ez adja ki. És akkor itt is látszik az, hogy ahogy elől is megkapta a logónak a sötétítését. Ugye nem elhanyagolható a gyári szárny, szerintem ez is nagyon elegáns rajta, és egy nagyon szép formát kölcsönöz neki, pont egy picit dobja meg ezt az ívet, vagy töri meg ezt az ívet. Igen, ahogy mondtad, ugye itt is megkapta a fekete logót,
illetve lámpafóliát hátul, akkor a típushibákat itt még megemlíthetnénk, mert sajnos van neki egy nagyon-nagyon zavaró és pitiáner problémája a szériának, hogy a kipufogó szelepnél van egy rugó, amikor nyitja és zárja a szelepet, az folyamatosan rezeg, főleg zárt állapotban, van neki egy ilyen kis fémes rezgése. Szerencsére amúgy pár ezer forintos tétel, és könnyen hozzá is lehet férni. Ebben már kicseréltük ezt a rugót, úgyhogy most már nincs meg ez a zörgése. És amúgy normál használatban ugye a baloldali kipufogót használja, a N-módban, meg sportmódban akkor kinyitja ezt a szelepet, és akkor mind a kettő teljes értékű kipufogó. És akkor jön a gyönyörű hang, durrogás, ami kell. Igen. ...400 liter fölött van a csomagterünk, úgyhogy egy teljesen használható autót kapunk, nem kell lemondanunk a pakolásról, csomagjainkról, úgyhogy én azt mondom, hogy sportautóhoz mérten teljesen jók vagyunk itt, hátul is döntetőek a hátsó üléstámlák, úgyhogy lehet ebbe pakolni rendesen. Szerencsére ugye napi használós az autó, így abszolút praktikus ez a hátsó nagy csomagtartó is. Lehet pakolni bele szépen. Teljesen jó. Jó, én azt mondom, hogy térjünk át az autó elejére, nézzük meg a motorteret. Menjünk! Na és hát akkor pattintsuk fel a motorteret, ahol a gyönyörű 275 lóas motorunk itt is van, ugye ez plusz 25-tel több, mint a sima Meres Performance modell. Így igaz. Mi a tapasztalatod amúgy motorerőtéren? Azt hittem, hogy a motortérrel mi a tapasztalatom, mert az látszik, hogy szép. Az nincsen sok, mert szerencsére lekopogom, nem nagyon kell nyitogatni a motorháztetőt. A motor karakterisztikáról a tapasztalatom nehéz kérdés ez már, mert szerintem azért ez a 275 ló utcára azt mondom, hogy sok, bőven sok, mert igazán meg ugye első keréken. Első keréken, igen, bár a Sperdifi azért nagyon sokat dob ezen, meg nagyon sokat segít. Ilyen nagyon kis autózható, használható autó, akár napi használatra is. A normál módja az egy kicsit visszafogott teljesítménnyel üzemel, és ugye az N-módban kapja meg ezt a turbónyomást és az emelt turbónyomást és a 275 lóerős teljesítményt. Hát akkor nem kérdez. Ott megindul, gondolom. Ott azért elindul. Megvan ez a hátbavágás érzés, ha nyomsz egy padlót neki, és akkor... Igen, hát szerintem itt az első kerekesek mind azzal küzdenek, hogy ezt a 275 lóerőt, ezt hogyan rakjuk le az aszfaltra. Hát igen. Mert talán ez a gyenge pontja az autónak, hogyha lehet ilyenről beszélgetni. De azért, ahogy mondtad, ez a elektronikus sper van benne igazából, de még ez is nagyon sokat tud segíteni, mert ez is a performance-nak a plusza, úgymond, mert a nem performance-ban nincs ez a sper diffi. Sajnos abban nincsen. Igen. Az első tapasztalatom, ez amúgy nagyon vicces volt, amikor megvásároltuk az autót. Akkor először kicsit nagyképűen padlógázaztam, és hirtelen utána kellett kézzel nyúlnom a kormánynak, mert torque steer jelen van. Azért szépen kivette a kezemből. Aztán szerintem ott megtanultam, hogy ez az autó azért nem egy játékszer, szóval ez nem arra van, itt nagyon oda kell figyelni. Meg szerencsére nagyon sok olyan autós barátom van, aki hasonló felfogásban gondolkodik, mint én. Én azért megadom neki a tiszteletet, szóval... Meg kell azért. Tanuljuk egymást, ismerjük egymást, vagy próbáljuk megismerni egymást. Tisztelettel bánok vele, mert azért ez az autó jóval többet tud, mint én. Igyekszem hozzá felnőni, igyekszem hozzá fejlődni, ezért is járunk ki, ugye, ahogy említettem, pályanapozni, hogy ott azért egy kicsit kulturáltabb keretek között balesetmentesen tudjuk ezt feszegetni egymás határait, de igen, mókás tud lenni, remélem majd te is megtapasztalod. Biztos vagyok benne. Pályanapozást amúgy bírja, nem melegszik? Nem tapasztalom. Igazából én amit olvastam róla, meg hallottam róla, meg most már van ugye saját személyes tapasztalatom is, a mérnökök őt szerintem pályára tervezték. Nem hiába tesztelték a Nordschleife-n meg a Nürburgringen. Igen, szóval hogy ez nem kifejezetten közútra van tervezve ez az autó, emellett természetesen ugye azért el lehet vele használgatni, vagy el lehet használni normál módban, de az igazi arcát ő a pályán tudja megmutatni. Hát egy motoroptimalizálást kapott, hát nevezzük egy Stage 1-es motoroptimalizálásnak.
Nagyon sok mérési jegyzőkönyvet néztem, külföldi csoportokban is, itthoni csoportokban is, és gyárilag nagyon ritka, ami tudja a 275 lovat. Aha. Általában azért egy 10-15 lóerővel gyengébbek. Nyomatékban ott vannak, ahol a gyári értékek, de lóerőben kevesebbek. Ezzel a motoroptimalizálással elértük a gyári könyv szerinti értéket, még talán egy picit fölé is emelkedtünk, most a pontos számot nem tudom. Viszont nyomatékban nagyon sokat erősödött az autó. Úgyhogy ha módosításokról kell beszélni, akkor ezt azért meg kell említeni. Ez már amúgy nálad történt, ez az optimalizálás, vagy már így vetted az autót? Az autón már megvolt az optimalizálás, amikor megvettem. Egy kicsi finomítás történt rajta nálam, ahogy elhoztam. Aha. Egy ilyen ellenőrzés, hogy mégis mi került rá, Aha. meg egy pici módosítás. Tehát akkor le is lett padózva? Persze, természetesen. Aha. Igen. Jó, akkor van egy kis plusz lóerőnk is, amivel lehet gazdálkodni. Na hát itt is vagyunk a beltérbe. Nagyon kíváncsi voltam, hogy milyen, már néztem elég sok tesztet, meg írást. Sokan azt mondják, hogy ez egy puritán beltér, szerintem amit kell, az teljes mértékben tud, és illik az autó külsejéhez ez, hogy nincsen túl krómozva, fekete, meg szürke, de benne vannak szépen ezek a piros kiegészítők, és szerintem ezek bőven adják a sportosságot. Hát előttem a 300-ig skálázott km/h, az már sejtett valamit. N logó a váltón, ami kell, az megvan nekünk. Dupla zónás digit klíma, egy 8-szoros kijelző, kormányon a módválasztó, az N gomb, amit mindenki szeret és használ is, a króm berakásos pedálok, sportos érzetért, és nem is csak az érzetért, hanem ezt tényleg adja. És ugye van előttünk itt fönn a kijelző tetején egy ilyen digitális váltásjelző, ugye, amikor... Igen, ilyen rev limiter. Rev limiter, aha. Jó, hát vannak kopogósabb anyagok, de látszik, hogy itt a Hyundai nem a belsőbe tette a pénzt, igen, meg a fejlesztési energiát, időt, hanem igazából minden másra, hogy jó legyen a vezetés. Hát igen, mondhatni letisztultnak, hogyha ilyen nagy szavakat akarunk használni, de amúgy igen, nem egy túlcsicsázott belső, nincsenek felesleges plusz funkciók, igazából tényleg arra van kihegyezve, hogy menj, használd. Igen. Ami nekem nagyon-nagyon tetszik, az a kormányon egy beépített N-logó, szerintem ez nagyon-nagyon elegáns, és nyilván piros varrás, az alkantara ülés, combtámasz, azért így a kényelemre, azért mégis egy 2019-es autó, úgyhogy nyilván ők is haladtak már a korral. Komfortra, belső komfortra én abszolút meg vagyok vele elégedve, de a sokat sejtető N-mód az ilyenkor általában feletteti ezeket a dolgokat, mert igen, a koncentrációd az ugye nem a beltérre hegyeződik hát ki nem, ilyen főleg esetben. vezetés közben. Viszont minden, ami úgymond szükséges, meg a mai világban idézőjelben elvárt, ami nekem nagyon fontos volt, ő tudja már a CarPlay-t. Vezetékesen? Sajnos vezetékkel, igen, sajnos vezetékkel, bár erre biztos vannak megoldások, még annyira nem mentem bele, meg nem is zavar annyira, mert így a sok ingázás miatt Budapest és Szombathely között, így azért mindig fel tudom tölteni a telefonomat. Meg amúgy vezeték nélkül is tud tölteni lent. Igen, van neki egy vezeték nélküli padja, ami működik. Látom itt egy USB, AUX 12 volt, szóval amúgy minden megvan, ami kell. Minden megvan, ami kell, nem vitték túlzásba, sem funkcióban, sem beltérben. Nagyon szeretem, hogy még vannak fizikai gombok. Az mindenképp jó, igen. Mert ültem azért egy-két olyan autóban, ami már csak kijelző és mindent menüben keresel. És hát lehet, hogy ilyen szempontból én még egy ilyen régi módi gyerek vagyok, de jobban szeretem, hogy tudom, hogy mihez kell nyúlni, hova kell nyúlni. Ugye indítás után egyből a start-stop gombra, amit kiszoktunk kapcsolni, vagy kiszoktam kapcsolni. Nem érzek benne menet közben sem zajokat, nem hallom, hogy nyüszörögnének a műanyagok, vagy ciceregne valami. Ja, szóval nem jön itt vissza az, hogy itt egy picit az árat megfogták, mert nem azt érzed, hogy nem érzem ezt egyáltalán, és talán a kültérnél nem említettük, de ugye az autó azért kapott már egy ejbak rugószettet. Aha. Nem is feltétlenül az ültetés miatt, mert a gyári magasságom az nagyjából megmaradt, viszont komfortra azért egy picit keményebb lett a futómű.
így Gyárihoz képest is. normál módban is, igen. Ezt talán úgy tudnám elmondani, hogy ő ugye gyárilag állítja magának a futómű keménységét, és a gyári rugóval N-módban volt kb. Olyan kemény, mint ahogy az Eibach rugóval normál módban. Aha. Erre kíváncsi leszek, mert sokan írták, hogy azért kemény az autó alapból is, tehát nem egy puha, de hogy akkor erre még rá kell Erre még egy picit, igen. Jó, hát igazából pályázáshoz ez kell is. Ezt ott döntöttem el, amikor a legelső pályanapunkon kint voltunk, és 2-3 nappal utána visszanéztem a képeket. És a gyári futóművel hiába mentem N-módba, bár nem a legkeményebb futóművel a beállításban, hanem egy ilyen közepes beállítással, de kaptam egy akkora dőlés, csavarodást, amit így észrevettem a képeken, hogy ez volt az első, mondom, jó, akkor itt rugócsere lesz. Igen, utána kell menni a dolognak. Igen, Tudod, mi lepett még meg, ami kikopik már az új autókból? A kézifék. Hogy itt van egy rendes, mechanikus, meg kell húzni. Igen. Az előző autómban is már elektromos kézifék volt, és mikor beültem először ebbe az autóba, akkor nagyon-nagyon örültem, hogy itt még a manuális megoldást választották. De ettől függetlenül meg tudja ezt a lejtőkezelést, hogy meg tudja fogni magát lejtőn. Igen. Ilyen pár másodpercig megtartja magát, segítve az elindulást. Meg azért vannak benne ilyen kis finomságok, hogy N-módba emeli a fordulatot a egyesben elindulásnál, szóval vannak ilyen kis trükkök benne még, amin szerethetővé teszi az autót. Igen, illetve itt a kormányon látok is egy rev gombot, ez pedig azt csinálja, jól tudom, hogy visszaváltásokkor emeli meg a fordulatot. Így igaz. Igazából ezt a híltózást váltja ki, amikor ugye fékről átnyúlunk a gázra, és úgy emeljük meg manuálisan, de ez ugye kiváltja, és talán ez is állítható, ha jól tudom. Kapcsolható, mármint hogy ezt normál módban is be tudom kapcsolni az autóba, nem csak N-módba. De majd mindjárt benézzünk a menüjébe. Jó, és akkor megnézzük, hogy ott esetleg személyre szabható-e. Oké, nézzük is meg akkor a menüt. Van 3 alapmódja, egy normál, egy sport, meg egy eco. Ezt tudom itt állítani. A baloldali gombbal tudod állítani, és van neki egy N módja, ugye az N választóval, és egy N custom, amit te tudsz személyre szabni. És erről szeretnék 2 mondatot gyorsan mondani, hogy a custom módban viszonylag sok beállítási lehetőséged van. Itt sem vitték túlzásban, szóval nem tudom annyira személyre szabni, nagyjából 2-3 módba tudom kapcsolni, és ezt el tudom menteni magamnak ebbe a custom módba. Itt a motornál egy normál sport és egy sport plusz beállítás kapcsolható vagy választható, nyilván én itt mindig a sport pluszot használom. Ez talán amúgy a gázreakcióba jön vissza, vagy? Igen, úgy gondolom, hogy igen, mert N-módban, amikor használom az autót és egy kicsit zögykölődök az úton, ott azért, ahogy mozog a lábam, azt nagyon-nagyon érezni, vagy meg lehet érezni, úgyhogy igen, itt szerintem egy kicsit a gázpedál reakcióra, motor teljesítménybe, megmondom őszintén, ennek nem mentem annyira utána, hogy ott miket tud módosítani. Beszéltünk ugye itt az RPM vezérlésről, ami kapcsolható külön. Ennek 4 beállítási lehetősége van, N-módban ezt ki tudom kapcsolni, de normál sport és sport plusz itt is a beállítási lehetőség. Itt talán annyit veszek észre, hogy mennyire emeli vissza a fordulatot, vagy milyen gyorsan dobja el. Úgyhogy ez a része működik. Beszéltünk ugye az elektronikus perről az elején, ennek is van itt 2 opciója, egy normál, meg egy sportos. Ott sportba gyanítom, hogy egy picit jobban zár össze, vagy gyorsabban zár össze. A méltán híres kipufogó hangbeállítás, ugye ez egyértelmű, hogy ez is Sport Plus-ban van, itt is a szeleppel játszik folyamatosan. Igen. És akkor át tudunk térni a futóműre, ott ugye, ahogy említettem, tudunk a futómű keménységét állítani. Ez nálam custom módban vissza van véve közepesre általában, mert a Sport Plus-ban ott már az utcára az nagyon kemény, azt maximum tényleg pályán szoktam használni. Főleg, hogy így van egy plusz keményítésünk is. Igen, főleg így a rugó miatt. Akkor kormányzás. Kormányzásnak nevezték el a magyar fordításba, talán itt a reakciókra
lehet egy kicsit kiemelni, vagy kifektetni a hangsúlyt, mert sportban, Sport+-ban talán bekeményedik egy picit a kormányzása. Szerintem is a keménység. Igen. ESC néven fut, inkább ilyen kipörgésgátló, vagy menetstabilizáló rendszerek. Ez a normál N-módba, már bocsánat az ilyen kifejezésért, csak nálam az N a normál, és szóval, hogy az alap N-módban ő kikapcsolja ezeket. Teljesen kikapcsolja, igen. Én itt azért a custom módba, a napi használósba azért egy minimált szoktam neki hagyni. Nem baj, ha azért nem van baj, a biztonság kedvéért. Igen, a biztonság kedvéért. Szóval az N-Custom mód az ennyiben konfigurálható. Amit még talán fontos megemlíteni, hogy az óracsoporton is van egy ilyen kis pici visszajelzőm, ami nagyon-nagyon hasznos tud lenni menet közben vagy vezetés közben, ahol most jelenleg egy visszajelzős kijelzőm van, ahol olajhőmérsékletet tudok nézni, pillanatnyi nyomatékot, turbónyomást. Ezek, hát főleg az olajhőmérséklet azért így legfontosabb, így igen, elég fontos tud lenni nekem. És ezen kívül, hát itt nem nagyon tudtam nézni, megemlíthető, hogy tudok mérni saját köridőt belső rendszerében, tudok nézni G-erőt, hogy milyen erők hatnak rám és az autóra, ezt ugyanúgy meg tudom nagyba is nézni, ki tudom rakni magamnak a G-erőt, a timert. Megmondom őszintén, nem használtam, hogyha időmérőzünk is pályanapon, akkor mindig külső eszközt használok, úgyhogy ezt, hát úgyhogy ezt a belsőt el szoktuk engedni. Ezen kívül ugye alap autóbeállítások, komfortbeállítások. A szokásos vezetéssegítő dolgok, akkor egy ilyen átlagfogyasztásos rész, azt mindig át szoktam ugrani, ezt nem nagyon figyelem. Amúgy 9,8, ez ilyen nagy átlag most, vagy nullázni szoktad? Nem szoktam nullázni, ez most egy 5200 kilométeres átlagom a 9,8, ebben van autópálya, van közút, van város, szóval ez egy abszolút vegyes fogyasztás. Meg pályanap is van. Szerintem ahhoz képest amúgy ez teljesen élető, ennyi lóerőnél, teljesítménynél. És azért az átlagfelhasználás is nálam az dinamikus, igen. Mondjuk úgy, hogy dinamikus. Igen. Ezen kívül nagyjából ennyi, menet közben majd még esetleg, hogyha eszünkbe jut valami, akkor megnézzük. Jó, én azt mondom, hogy akkor menjünk egy karikát. Menjünk. Na, és már el is indultunk az autóval. Tényleg ezek az első méterek. Rettentő kíváncsi voltam, hogy milyen lesz ezt vezetni, mert én is néztem rengeteg anyagot erről, meg tényleg vártam rá, hogy milyen lehet ennyi tényleg magasztalás után az autó. Normál módban vagyunk egyelőre. Azt érzem, hogy a kormány azért így is nem olyan puha, viszont rettentő direkt. Szóval egyből reagál arra, amerre mozgatom. A váltó tényleg nagyon pontos és rövid úton jár, ez meglepő. Nekem egy Mazda 3-asom van, és ott is nagyon dicsérik a váltót, hogy mennyire rövid meg pontos. Ez szinte ugyanolyan, így az érzetre. Talán egy kicsit hondás. Nem tudom, hogy Hondát mennyi nem Hondát vezettem vezettél. még, de elhiszem, igen. Ingázásra is használom, Szombathely és Budapest között. Abszolút nem zavaró, egyáltalán nem. Normál módban egyáltalán nem. Azért néha át szoktam kapcsolni ilyen módba, de az sem ilyen fülsiketítő zaj, hanem inkább az a kellemes kis morajlás. Igen. Tehát igazából a legfontosabb van előttünk: olajhőmérséklet, nyomaték, turbónyomás, vízhőfok, ugye, analóg mérő. Az analóg, igen. Úgyhogy ez itt van mindig előttünk, bármi is van. És ugye azt látom, hogy amíg nem is üzemmeleg az autó, addig van itt a fordulatszámmérő körül a peremen egy ilyen digitális visszajelző, ameddig nagyjából engedi pörgetni a motort. Igen, az egy ilyen az vizuális figyelemfelkeltés, hogy... Hasonló, mint a BMW-kből, azt hiszem. BMW-ben nincsen tapasztalatom, úgyhogy ezt nem tudom. Én úgy tudom, hogy a MS-ekben van ilyen, talán ez is köszönhető annak, hogy ugye onnan is hoztak át fejlesztőt. Igen. Mert az amúgy nem hülyeség, hogy amíg nem üzemmeleg a motor, nem hajtjuk, bár aki szerintem ilyen autót vesz, az annak ez alap. És akkor mondtad, hogy pályanapokon se melegszik az olaj. Nem tapasztaltam. Nyilván azért az üzemi 90-100 fok fölé húszik, de ilyen 115-120 fölött én még nem láttam az olajszintemet. Pedig voltunk kint, talán augusztusban 35-38 fok volt.
és kemény. úgy pályáztunk. Azt hittem, hogy viszonylag nagy igénybevétel lesz az autónak, de lekopogom, egész jól bírta. Aha. Az ülés is teljesen jól tart, ugye ez combtámaszos is, állítható combtámaszos. Igen, állítható. És az anyós oldal is. Mert ugye ezt szokták spórolni. Hát igen, nagyon sok helyen. Igen. És az anyós oldal is ugyanúgy elektromosan állítható. Rápróbáljunk az N-re? Nézzük meg. Csak megnyomom egyszer, és akkor át Kétszer. is kétszer. Ezek egy 3-as. Kipuffogót egyből hallom. Ugye itt előttem is átváltozott a kijelző. Ahogy szív, azt a mindenit. Nagyon kemény. Szívóhang nagyon ott van, hátulról is jön, szóval megvan a sztereó. És ilyenkor már vissza is durrog. Ilyenkor már igen, gyárilag egy picit visszadurrog, hogyha majd leforgatod, akkor megjön a valódi durrogása is. Nyugodtan ilyenkor húzzál vissza. Jaj! Kurva jó! És ez még nem padlógáz volt, ahhoz közeli, de... Aha, rev match. Nagyon jó, most éreztem először. Húzzál egy kettőt nyugodtan vissza. Aha, de jó! Hozza! Még túl is szárnyalja azt amúgy, amit elképzeltem, és hát erre sok távját gyorsan utolértük. Hát szerintem én ezek után csak vigyorogni tudok ebbe az autóba. Minden egyes nagyobb gázadás, meg visszadurrogás, meg a váltás is tényleg ez, hogy nincs ez a átlagautókból, amiben nincs ez, vagy tényleg nem rúgsz lábbal vissza. Igen. Annyira sima a visszaváltás, hogy semmi röccenés nincs. Meg ez, hogy sikít előről is, hátulról is. Szépen meg kell találni ugye Igen, a megfelelő fordulatot. Azt kurva. Rettentően megindul amúgy, amikor megjön a turbónyomás. Gyárilag ugye 1,2 báron dolgozik az autó, de van egy kicsit ezen is emelve. És nincs az, hogy várni kell a turbóra, szóval ez azért ott van. Nem nagyon tapasztaltam én se turbójukat. Szóval azért nyilván kell a megfelelő fordulat hozzá, és... Igen. Persze most ilyen 5000-ig mentem el én is a pörgetéssel, nem tudom, a tiltásról 6000 után lehet, szóval messze nem voltunk ott, de gyönyörű, durrog vissza, és nagyon jó. A kanyarokat is rettentő jól veszi, és azért még nagyon messze voltunk a hegyezéstől, meg a végétől, amit bír az autó. Na ez egy padló! És már annyival megyünk, hogy amennyivel nem is szabadna. Tol, nagyon tol. Eszméletlen jó. Megindult az Octavia is. Meg szerintem rájött, hogy igen. Mi történik. Jaj. Meg olyan adja magát. Szóval, hogy nem kérdez, nincsenek fölösleges körök. Hát itt nem, itt rányomsz, ez megindul. És érzed, hogy várja, hogy menjen. Hogy igen. Akarja, hogy menjen is. És szerintem már említettem is, hogy ezt olyan, mint hogyha tényleg pályára tervezték volna, és ezt így azért el is tud kapni az érzés, hogy lehet vele haladni. Hát ezzel nagyon. Érzem azt, hogy kell azért a kormányt tartani, igen. Szóval itt nem lehet egy kézzel itt elmenősködni, mert kirántja amúgy. 100 fölött is rendesen. Hát teljes koncentrációt igényel, meg szóval fókuszt. Nem úgy, hogy elvezetgeted, aztán lesz valami, itt tényleg oda kell koncentrálni. Az a rev match, ez Isten, ez nagyon tetszik. Oké, hogy gép csinálja, meg nem te, de ami jó, az jó. Hát meg mindig megkeresi azt a megfelelő fordulatszámot vagy tartományt. Hiába mondják sokan, hogy az a durrogás hülye gyerekes, meg stb., de akinek ez nem csal mosolyt az arcára, az szerintem nem szereti az autókat. Kicsit túlzónak éreztem én is így elsőre, de szerintem hamar meg lehet szokni. Futóművőn érezni, hogy kemény, de hát kell is.
ha jó az út, akkor ez visszaadja a keménységet élménybe. Hogy tapad a kanyarokba, fogja a kanyarokat, befordul úgy, ahogy kell. A kormány nagyon direkt, imádja a szerpentineket. Aha, húzza rendesen az elejét, érezni. Igen. Nagyon hasznos a váltás segítő, mondjuk igen. azért a kipufogó miatt hallani, hogy hol vagyunk határon, de amikor full fókuszba vagy, akkor nagyon sokat segít, hogy felvillantja előtted. Igen, visszajön azért rendesen az utastérbe a hang, és ahogy mondtad, előről is hallod, és hátulról is. Igen. Mert ez még kérdéses volt számomra, hogy a szigetelés az mennyit foglal, de ez szerintem pont az, hogy ennyi kell, így tökéletes. És hogy nem bántó, nem zavaró, de azért hallod és nem tudod. az, hogy beszélgetni se lehet, hanem Igen. pont az, hogy szerintem teljesen jó. És amúgy egész szépen húz alacsonyabb fordulatokról, szóval nem egy fönt is él, lent is. Azt hiszem már talán majdnem 2000 fordulat alatt megvan a maximális nyomaték körüli nyomatékunk, szóval tényleg egy elég széles tartományban működő motorról beszélünk. És ezt, hogy valaki megcsinálja még a mai világban, hogy gyárilag durrogjon egy autó, amikor agyon van minden szabályozva, hülye Euro 6D normák, meg kibocsátás, fogyasztás, nagyon el vannak lehetetlenítve sajnos az autógyártók, és hogy egy ilyen viszonylag kis gyártó, mint a Hyundai, figyel ilyenre, és tudja, mi kell az embereknek, nem csak a prémium, és nem csak a 30-40-50 milliós autók tudják ezt, hanem megkapod 10 lényegében. Nem tudom, hogy a gyári újkori ára hogy mozgott ennek, vagy a versenytársaihoz képest, vetélytársaihoz képest, hogy mozgott, de én úgy gondolom, hogy valamennyivel alatta volt a hasonló kaliberű és teljesítményű hot hatcheknek. Árban ez akkoriban, ahogy én utána néztem, 8 milliótól indult, a nem performance kivitel. Ugye a performance-nak volt egy 700 000-es felára nagyjából, szóval, de még azt is 9 alatt megkaptad. 2017-ről beszélünk. Igen. Mai napig amúgy drágult, mert azóta kijött 19-ben, jól tudom, egy facelift, vagy 20-ba. Igen, 20 környéke. Ott ugye külsőleg is változott egy kicsit az autó, modernizálódott belsőleg is, pár új funkciót is megkapott, például azt is megkapta. Ugye ez is adaptív futóműves, viszont az már megkapta azt, hogy N-módba a kanyar külső évi kerekekre rá erősít, rá keményít, és így még nagyobb kanyartempóval tudunk fordulni. Meg még ezen kívül elég sok apróságot, szóval drágult, viszont többet is ad az autó, de én azt mondom, hogy ez a csomag, ez legalábbis nekem teljesen elegendő. Ez egy nagyon jó ráncfelvarrás lett, és ott tényleg történt a ráncfelvarrás, viszont szerintem ez alapjaiban is így rendben van ez az autó. Ja, és a másik fontos, hogy kezdetekben csak kézi hatos váltóval volt kapható, ezzel az egy opcióval, ami szerintem amúgy hibátlan, és a faceliftnél jött be a 8 sebességes automata. Igen. Én amúgy úgy hallottam, hogy dicsérik azt is. Megosztó. Megosztó. Műszakilag nincsen rá panasz, de nincs nagyon meghibásodása. Hát nem tudom, napi használatban nyilván tök kényelmes, meg elég sportos tud lenni az automata is, de mondjuk egy kicsit élesebb helyzetben még nem próbáltuk ki, vagy nem próbáltam. Amikor ilyen közös autókázás van, akkor azért látom, hogy egy automatával jobban el tud nyúlni a kanyarba, vagy nem tudom, jobban tud koncentrálni csak a kormányzásra, és ugye semmi mással nem kell foglalkoznia, vagy törődnie. Hát ez egy gokart, igazából. Igen, egy gokart lesz az autóból. De szerintem ez az autózáshoz hozzá tartozik ez, hogy te válasz ki azt a megfelelő sebességet, amivel bemész egy kanyarba. Én úgy vagyok, hogy amíg még lehet kéziváltós kapni, én mellette vagyok, mert mint itt is látszik,
vannak jó kéziváltók, és ez nagyon jó. És azt mondják, amúgy nem kell félni, mert a motort is azért úgy tervezték, hogy bírja, és én nem hallottam panaszt igazából motorikusan ezekre az autókra. A kokszolódás az jelen van, bár szerintem itt kevesebb mértékben, mint egy átlag autóban. A turbo azért nagyon sokat segít ezen a kokszosódáson, hogy nem nagyon jellemző. Nem jellemző? Nem. Aha. A Kia vonalon az 1.6-nál, inkább a szívónál volt felmerülő probléma. Az előző autóm ugye az 1.6 turbós Ceed GT, azt pont az ilyen rossz hírek miatt elvittem egy dióhéjas tisztításra, ahol 140 000 volt a motorba, és megbontották, semmi kokszosodás nem volt tapasztalható. Úgyhogy ennél a 2 liter turbónál erről nem nagyon hallottam, hogy lenne ilyen problémája. Ez viszont tök pozitívum, mert... Sőt, mondom, igazából semmi problémát nem hallottam róla motorikusan. Azért is gondoltam, hogy itt talán kevésbé lehet, mert azért sportautót jobban meghajtanak, és ezért segíti ez a szelepek tisztulását, mint nem egy utcaiba, ahol sokan 1500-nél elváltogatnak, aztán persze, hogy már 30 000-nél vihetett, hogy egy új autó már tiszta kokszos. Igen. Nem kérdés az előzés. Itt. Az a tapasztalatom, hogy ez a 3500-4000 között, ha meg tudom tartani kanyarba, akkor abból nagyon dinamikusan tudok kijönni előre. Nem azt mondom, hogy teljes mértékben, de nagyon sokat kellett, vagy kell nekem is folyamatosan tanulnom, hogy milyen szituációkban hogy reagál az autó. Meg azért tényleg, ha ezt teljesen ki akarod autózni, közút az rettentő kevés, szóval ide mindenképp kell a pálya, és meg is érthető. Szerencsére a családom, kedvesem mind-mind autópárti, nagy az autók szeretete így a családon belül, és olyan szerencsés helyzetben vagyok, hogy kedvesem nem csak utasként kísér el egy-egy pályanapozásra, hanem a saját autójával ő is ugyanúgy feljön velem. Na, ez tök jó. Ez amúgy legjobb randik ilyenek. Igen, egy nagyon jó kis hétvégi program tud lenni, amikor közösen autózgatunk, és van, hogy egymás mellé ülünk be, ő is átadja a tapasztalatait, én is átadom a tapasztalataimat, van, hogy egymás mellett mögött megyünk. Mióta csináljátok ezt amúgy a pályanapot? A pályanapozás az ezzel az autóval jött. Ez ezzel az autóval jött, már eddig nem nagyon volt olyan autó, amit olyan tiszta szívvel, bátran elmertem volna vinni pályanapozni. Ez hiába árban egy picit magasabb, de nincs meg bennem az a félelem benne. Hogy ezzel azt érzem, hogy ő ott jól érzi magát, hogy ezt szereti. Hogy néha úgy igényli is. Igen. És persze nem minden nap ezt csináljuk, nem minden hétvégén ezt csináljuk, de azért a naptárunkat szépen telerakjuk a környező pályáknak a látogatásával. És eddig csak belföldön voltatok pályázni, ugye? Igen, eddig még csak Magyarországon belül. Szerencsére, vagy nem szerencsére, ugye itt az ingázás miatt a Pannonia Ring is viszonylag közel van. És itt Pest környékén is azért egy-kettő olyan megtalálható, ahova élményt kimenni, de tervezünk közösen egy Szlovákia ringet, ami még szintén elérhető közelségben van. Meg hát nyilván nem mondok újat egy Nürburgringgel, úgyhogy ott a logisztikát még egy kicsit így kérdésesnek érzem, meg oda azért az nem egy fél délutános program. Igen. Az már egy nagyobb randi. Több energia, meg idő kell, ami sajnos mindkettőnknek nagyon kevés van, de igyekszünk, és azért a távlati tervek között, vagy ezzel az autóval, vagy akármilyen autóval, de terveink közt szerepel, hogy egy hétvégét eltöltünk ott. Hát a North Life azt gondolom mindenkinek, aki kicsit is szereti az autózást és képben van ezzel a világgal, az egy vakancslistás cél. Igen. És amúgy, ami még fontos, hogy sokáig úgy volt, hogy az i30N széria meghal, viszont én most úgy tudom, hogy vissza fog jönni egy kisebb 1.6-os hibrid hajtással. Úgyhogy életbe akarják tartani, csak itt is látszik, hogy azért ezek a normák, ezek nagyon fogják az autógyártókat, de visszajön az a jó hír.
Hát ez az utolsó 2 liter turbó benzinszéria. Igen. Mert ugye a kis tesóban is csak az 1.60. De ugye az kisebb, ott azért elég Más, szerintem. más érzetet ad. Igen. Nagyon sokan dicsérik, szóval én azt hallottam arról is, hogy mindenki szinte Igen, nagyon dicséri. szeretik. És gondold el, amikor elmegyünk 8-10 autóval egy Mátra körre, és így végig durogtatjuk a Mátrát így egymás után, Aha. azért úgy eléggé ki tud szakítani a szürke Az biztos, hétköznapokból. teljes mértékben megértem. És amúgy, ha konkurenciákról beszélünk, ugye Japán téren inkább én azt mondom, hogy szerintem csak a Type R van, ami hasonló, picit többet is ad. Az tényleg nagyon pályázásra kiegyezett autó, viszont árban is máshol helyezkedik azért el. Ugye ott a Golf GTI, ott az ST Focus, ami megszűnik, ott a Megane RS, az egy jó pofa autó szerintem, meg az ott tényleg összerakták. És amúgy nagyjából ennyi, nem is tudom, Opel, OPC, Opel mennyit fejlesz most Nem már. nagyon szokták egy lapon említeni. Igen. Az általad felsoroltakon kívül én sem nagyon tudok olyan márkát, típust, aki ebben a kategóriában úgymond versenyez egymással. Mindegyik egy tök jó autó, egy tök jól kigondolt autó, végre egy utcai sportos autó. Igen. És én nem is feltétlenül versenyeztetném őket, mert sok értelme nincsen. Van, aki abba az irányba indul el, én ezen a vonalon maradtam. És szerintem egy a lényeg, hogy amikor kiszállsz az autóból, teljesen mindegy, hogy milyen autóból szállsz ki, akkor mosolyra görbül a szád, így igaz. Úgyhogy... Ez szerintem egy tökéletes végszó ez a vezetős részhez. Köszönjük szépen, Dávid, ez nagyon szuper volt. Nagyon tényleg szívesen. így vezetés után csak azt tudom mondani, ami nekem is így fejből szállt, hogy milyen lesz ez, és tényleg beváltotta. Hogy érezted magad amúgy itt? A mai nap folyamán veletek? Mondjuk, igen. Én nagyon féltem tőle, megmondom őszintén, de egy nagyon jó csapatot és nagyon jó közösséget ismerhettem meg bennetek, úgyhogy nagyon szépen köszönöm én is a lehetőséget, meg nagyon örülök annak is, hogy neked ennyire tetszett az autóm. Még 2 gondolatot szeretnék mondani, hogyha belefér az időtökbe, hogy ami nekem nagyon-nagyon pozitívum ebbe az autóba, hogy olyan, mintha 2 autóm lenne. Van egy normál módban használt, napi használós, boltba járós autóm, amivel eljárok dolgozni, intézem az ügyeimet, és van az N-mód, amiről már sokat beszéltünk a videóban, ami meg megnyitja a kapukat, és egy teljesen más dimenzióba, más aspektusba rakja át ezt az autót. Így előjöhet a kis hülye gyerekén, előjöhet a kis városi huligán, és tényleg egy iszonyat jó élményt tud adni ez az autó számomra, amit nagyon megszerettem benne. És nem elhanyagolható szempont, hogy amikor megvettem ezt az autót, akkor nem gondoltam volna, hogy ezzel egy közösség része is leszek, vagy bekerülök egy olyan közösségbe, ami magába foglalja az N-eseket, ugye a 20-en, 30-en, Kona-en, Ioniq-en, és egy nagyon jó közösség kovácsolódott össze, közös hétvégi bandázásokkal, kerti sütögetésekkel, és nem mellesleg nagyon-nagyon sok autós kirándulással. Szóval mi rendszeresen járjuk a Mátrát, rendszeresen járjuk az utakat, közös autózásokkal, terve van egy hosszabb ausztriai szerpentinezés, úgyhogy nagyon sok mindent köszönhetek ennek az autónak. Ez tényleg szuper, hogy egy ilyen közösség össze tud állni, és akkor tényleg nem az, hogy mindenféle márkából, hanem akkor csak ennesek. Csak en, igen. És az még rátesz egy lapáttal erre az élményre. Így. Nem látunk téged a szállít. Ez olyan lesz a romlai. Sziasztok!
száz alapon az olaj. Nekem itt nagyon visszajöttünk az olaj. Hát Dávid, köszönjük szépen még egyszer, hogy elhoztad Nagyon nekünk szívesen, ezt az autót. nagyon szívesen. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok ebben a videóban is. Az összes social media felületen ott vagyunk, financiálisan is megköszönjük, ha támogattok minket. Következő videóban találkozunk, addig is pacsi!